Szép jó estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Mai adásunkban Kápolnás Nyéket célozzuk meg, hiszen a Csayagi Laura színpad megnyitása óta, illetve a Halász Gedeon eseményközpont megnyitása óta számtalan fantasztikus kulturális élményben lett részük a látogatóknak, vendégem pedig Kelemen István, aki ezúttal köszönöm, nem mint a Vörös Marti Színház színművésze, hanem a Csayagi Laura színpad igazgatójaként invitáltunk meg. Szervusz, örülök, hogy itt vagy velünk. No, hát először is, mielőtt színpadra lépünk, azért menjünk el a Halász Gedeon eseményközpontban, hiszen ott is zajlik az élet. Igen, ez egy új helyszín a Csayagi Laura színpadnak. A kastély mellett, a Halász kastély mellett egy új helyszín a eseményközpont, és ott megpróbálkoztunk előadásokat elhozni oda. Pavilon címmel, őszi-téli, tavaszi pavilon címmel összesen 8 előadás jött el, és ahhoz képest, hogy egy új helyszínről van szó, tulajdonképpen egy új helyszín bevezetéséről van szó, nagyon komoly látogatottsága volt. Igen, hát teli találat, én azt gondolom, Kápolnás Nyék számára az odalátogatók, és nem csak nyáron, hanem a Halász Gedeon kastélyban ugye számtalan kiállítás, és most már színházi előadások is vannak, azt hiszem, hogy vonza az embereket, hiszen van látnivaló folyamatosan. Igen, arra törekszünk, hogy ezeket megpróbáljuk ugye összeegyeztetni, hogy aki eljön a kastélyba, és megnézi most például az éppen aktuális képzőművészeti kiállítást, akkor jöjjön át hozzánk az eseményközpontba, és vegyen oda is jegyet, és nézzen meg ott nálunk egy előadást. Így van, várjuk folyamatosan. Na most ezen felül még a Halász kastélyról van... Igen, ott az eseményközpontban egy fesztivál lesz nálunk május 25-e és 28-a között, a Mozaik Országos Színházi Találkozó. Az Aktor Produkciós Iroda és a Mozaik Művész Egyesület szervezésében, és összesen 14 előadást láthatnak a nézők. Nagyszerű előadások, tulajdonképpen Budapest jó pár színházából. Igen, azt szerettem volna kérdezni, hogy milyen társulatok lesznek a vendégek között. Hát a Maladipe Színház, akkor a Játékszín hoz egy produkciót, az Orlai produkció, a Hárman a padont, aztán hát lesz egy édeskettes hármasban a Hadszín Teátrumból, tehát nagyon-nagyon sokféle előadást láthatnak. No, hát én azt hiszem, hogy a Csayagi Laura színpad nem panaszkodhat, hiszen az eddigi látogatottság bizonyítja, és hát a nívós előadások nem különben, hogy teli találat volt, ahogy már említettem. Az idén június 11-én szombaton kezdődik egy olyan magyar rapszódi projekttel Levédiából, ami azt hiszem, hogy egészen kivételes. Igen, azt el kell még mondanom, hogy ugye két sikeres szezonon, nyári szezonon vagyunk túl, és az a tapasztalat, hála Istennek, hogy nagyon nagy az érdeklődés az előadások iránt, ezért a nézőtér bővítését kellett megejtenünk 500-ról 600 főre, és hát nagyon-nagyon szépen fogynak a jegyek. El kell mondanom, hogy van Insta oldalunk, van Facebook oldalunk és honlapunk, ahol megtekinthetik a programot. Bocsáss meg, milyen elvek mentén állítod össze ezt a programot? Nyilván a munkatársai segítségével. Nyári színház vagyunk, tehát nagyon fontos, hogy legyen zenés előadás, legyen milyen musical, operett, gyerekeknek ugye lesz a Mici Mackó, a Hadart Színház előadása. És ami talán különlegesség, hogy a Csehov egy felvonásos komédiák lesznek a Beregszászi J.S. Gyula Nemzeti Színház előadásában július 23-án. Jó, akkor menjünk előre, bocsáss meg, kezdjük a Magyar Rapszódi projekttel. Mit láthatunk? Hát én azt gondolom, hogy egy nagyon, nagyon különleges zenei élményben lehet részük azoknak, akik ellátogatnak. Nagyon, nagyon érdekes a hagyományos hangszerek felhasználásával egy nagyszerű koncertet
A Magyar Tavak Fesztiváljának már hagyománya van. Így én van. Azt gondolom, ez egy rendkívül fontos esemény szerte az országban természetesen, igen. És külön öröm számunkra, hogy Kápolnásnak is otthont adhat egy gálakoncertnek. Ki mindenkit láthatunk, hallhatunk? Hú, ebben nem vagyok még kompetens, mert azt nem én szervezem. Viszont lesz június 24-én szombaton este, tehát az a 20 óra így van, és a 20 óra 30. Viszont a Szentevajk legény búcsúja, ami egy fantasztikus bohózat a játékszín előadásában, az egy különleges darab. Igen, én nagyon remélem, hogy az is... Azt is majd a játékszínnel később is tudunk majd kooperálni, és más előadásokat is meghívni. Júliusnál tartunk, szombaton délelőtt, hiszen a gyermekekről sem lehet megfeledkezni. Milne Örökbecsű Micimackója Baraszka Gergővel súlyosbítva, ha úgy tetszik, egy fantasztikus zenés mesejáték. Hogy bukkantál rá a Hadarc Színház előadására? Jöttek hozzánk már az előző évben is. És azt gondolom, hogy nagyon komoly minőséget jelentenek. Az egyébként tudatos, hogy a fiatalokat is, sőt a gyermekes családokat is megszólítjátok? Mert hogy itt azért ugye vegyes a kép. Igen, hát ez tulajdonképpen közszolgálat ilyen értelemben, hiszen a gyerekeknek is szeretnénk délelőttönként ott előadást tartani, és hát nagyon sokan, ugye ebben a nyári időszakban nagyon sokan nyaraló, és a gyerekeknek kell találnunk, kell fölmutatnunk olyan előadást, ami érdekli őket. Tehát akkor Miro Gavran, a Baba zenés vígjáték lesz két felvonásban, a Baktosz produkció előadásában. Hát ez nyilván nagyon fontos, hogy a könnyed darabok is megtalálják a nézőket. Ami viszont, amire én felkaptam a fejem, hogy július 16-án, tehát július közepén, a nyár kellős közepén, ha úgy tetszik, jön a zenevonat. Én azt hiszem, hogy aki az LGT-t vala is hallotta, az soha az életben nem fogja elfelejteni, hiszen itt lesznek Karácsony Jamesék, Solti János és hát a többiek. Igen, én budai fiú vagyok, tehát ott a Maros utcában nőttünk fel, és a bátyámmal nagyon vártuk mindig a május 1-i tabáni koncertjüket, és éppen most találtam 1978. május 1-éről egy filmet. Azt hiszem, hogy a Sándor Pál készítette velük, és nagyon-nagyon érdekes volt nézni ennyi év után. Igen, hát ez nagyon-nagyon fontos számunkra, és hát itt fiatalok is csatlakoztak ehhez a csapathoz, mint Szirota Jennifer, Heinz Gábor Biga és a Abrak az Abra zenekar is. Ugyanakkor július vége felé már egy Csehov egyfelvonásos komédiák előadás lesz, és ezt azért kell, hogy külön megemlítsük, hiszen itt a Vörösmarty Színházban is bemutatkozott a Tótékkal a Beregszászi Illyés Gyula Nemzeti Színház. A fantasztikus előadás volt, korántsem véletlen, hogy Trill Zsolt számtalan elismerést kapott a főszerepéért, mert én azt gondolom az őrnagy szerepért, mert azt gondolom, hogy nekik itt a helyük. Most tudjuk, hogy ugye problémák van, háború dúl Ukrajnában, és a következő időszakot ez a színház itt tölti, és nagyon jó, hogy ti is csatlakoztatok ahhoz a mondatom, hogy misszió, hogy minél több helyen bemutatkozhassanak. Igen, azt gondolom, hogy hát ez a háborútól függetlenül is nagyon fontos lenne az, hogy összejárjunk, hogy mi is vigyünk előadásokat, például a Vörösmarty Színház Nagyváradra látogat, tehát hogy a határon túlra vigyünk előadásokat, illetőleg onnan fogadjunk, és mi úgy gondoltuk, hogy ez, mondom, a háborútól függetlenül is eljöjjenek hozzánk, és itt Kápolnásnéken bemutatkozzanak. És akkor van augusztus közepén, járunk már, Lökös Ildikó, Kállói Molnár Péter, aki sokszoros vendég Kápolnásnyéken, a Mindenség elmenete Stephen Hawking rövid története, egy című. Ez is érdekes lehet, hiszen a Stephen Hawkingról nagyon sok mindent tudunk, és mégis nagyon keveset. És milyen, hát egy elképesztően gazdag élet, miközben ugye ő azzal a fogyatékkal élt ugye 20 éves kora óta, amivel, és hogy az ő elméleteit hányszor átírta már az éppen aktuális tudomány, úgyhogy egy rendkívül izgalmas előadás lesz. És akkor a végén mindennek megkoronázásaként augusztus 21-én Huszka Szilágyi Sziszi a magyar királyné.
Hát ez egy olyan operett, amit azt gondolom, hogy mindenki szeretne látni, hiszen Sissi ma is népszerű, most készül a film róla, igen, a filmsorozat is ráadásul, és a Monarchia Operett Társulat pedig bizonyos vagyok benne, hogy méltó módon dolgozta fel ezt a különös életet, ami az övé. Igen, és hát bár nem tudom, hogy tehát én azt gondolom, hogy a magyar emberek a szívükbe zárták, és most is szeretik Sissit, tehát ő az, akit igazán kedveltek, tehát nem csak az operettet, hanem magát, az életét, az életművét mindenki ismeri. Tehát ez egy fantasztikus programsor. Ugyanakkor kell, hogy szó essék a színpadról, hiszen azt említettük, hogy 2 esztendővel ezelőtt indult. Igen. Mennyire volt tudatos azok a darabválasztások, amelyek aztán meghódították a közönséget is? Hiszen elindítani valamit rendkívüli felelősség. Főleg egy olyan helyen, ami gyönyörűen felépült, ugye a Vörösmarty emlékházról beszélek, igen, és mögötte pedig ott van a színpad, tehát ez egy nagy kihívás. Hát ugye a helyszín könnyebb nyári színházat csinálni mondjuk egy belváros közepén, egy nagyváros közepén. Inkább a félelem, tehát azért kellett többet tennünk és többet dolgoznunk, hogy elég vonzók legyünk ahhoz, hogy 30-40-50 kilométert utazzanak a nézők. Én nem egy olyan családot tudok, aki már most rákérdezett a nyári szezonra, budapestiek, és boldogan lejönnek, úgyhogy nincs egyébként kápornásnyéki vagy velencetavi kötődésük. Igen, hát ez varázslatos történet, hiszen azért helyek közel ott van a velencei tó, bár az elmúlt időszak ugye a pandémia alaposan megviselte, gondolom, ezt a csapatot is. Hogy választottál magadnak munkatársakat? Hát a munkatársak választottak engem jó részt, de egy olyan csapat van Kápolnásnyéken, akikkel bármikor. Édesapám mindig azt kérdezte tőlem, amikor új barátságot kötöttem, és új kapcsolatokat, akár munkahelyen is, és nagyon örültem neki, hogy édesapám azt kérdezte tőlem mindig, hogy vajon közös űrrepülésre mennél-e vele. És én ezzel a csapattal bármikor mennék közös űrrepülésre. Tehát meghatározó a jelenben és az életedben. Igen. Hogyan lehetett olyan szintre emelni az infrastruktúrát, ami megfelel a kihívásoknak, hiszen ne feledjük azért független attól, hogy vidéken vagyunk, ugyanazok az elvárások, mint mármelyik más szabadtéri színpadon, sőt, teszem hozzá, még nagyobbak, hiszen azért Kápolnásnyék sok minden kulturális központtal dicsekedhet. Igen, hát a színpad elhelyezkedése és az öltözők elhelyezkedése azért távol van mindenféle inf. Tehát ugye megint nem egy városban vagyunk, hanem kint egy természeti területen, mindent telepítenünk kellett. Én nagyon fontosnak tartottam azt, hogy az öltözők minősége olyan legyen, amilyen. Hideg-meleg, vizes, zuhanyzós, légkondicionált öltözőink vannak, sőt most 2-vel több lesz, mert úgy éreztük, hogy nem mindig tudtuk úgy ellátni a nagy létszámú csapatokat, ahogy kell. És én azt gondolom, hogy mindenféle összehasonlítás nélkül olyan körülmények várnak a színészekre, amikben semmiben sem szenvednek hiányt. Ugye, ha arányosítunk, látjuk, hogy a minden korosztályt megszólítatok. Ez mennyire volt fontos számodra, hiszen én azt gondolom, hogy amiről már beszéltünk az imént szőrmentén, hogy a velencei tó közelsége is azért alapvetően meghatározza, tehát itt ne várjunk drámákat, tragédiákat, hanem sokkal inkább könnyedebb, de azért mégis mélyreható előadásokat várnak. Hát az, hogy a gyerekeket, mi is része szeretnénk lenni annak, hogy a gyerekeket, meg kell mutatni a színházat, meg kell ismerkedniük azzal a csodával, hogy élő emberek történeteket játszanak el. Tehát kellenek klasszikusok egyik oldalról, és kellenek kortársszerzők. Kortársszerzők, és hát kell musical és operett másik korosztálynak, másik ízlésvilágnak. Ha már a másik ízlésvilágot mondtad, hol tartunk most? Ezt most már a színművésztől és az igazgatótól kérdezem. Felnőtt egy olyan nemzedék, amely megbecsüli azt a fajta musical stílust, ami most már a 21. századot jellemzi?
Tehát itt gondolok az átdolgozásokra, hogy másként nyúlnak hozzá a szerzők, mert a fiatal korosztálynak más az igénye, vagy mi ma a klasszikus maradhat klasszikusnak? Hát, nagyon nehéz erről beszélni, mert én azért nem minden musical átirattal értek egyet. Tehát ma már ugye mindenből musical csinálunk, és hát vannak bizony nem túl jól sikerült darabok is köztük. De hát mondjuk a nagy klasszikusok, a Hair, a La Mancha lovagja, a padlás, az azt gondolom, hogy minden korosztálynak szól, és mindig műsoron kell tartani őket. De azért tűnnek fel új szerzők, lásd itt a többi előadásban is, ezt lásd Szente Vajk legény búcsúja, ez teli találat bizonyos értelemben, de hát tőle el is várható. Ha a darabokról kérdezlek még, akkor, ja igen, a koncerteket szeretném kérdezni. A koncertnél mi a válogatás alapja? Hiszen azt nagyon is jól tudjuk, hogy egy gálakoncert, mint például a Magyar Tavak Igen. Fesztiválja, az egy kiemelt országos esemény. De egyébként, ha zenés darabot hoztok, akkor az tudatos a megszólítás, hogy kiket invitálsz meg? Hát ismert zenekar az LGT is, akik, az Apostol Együttes, akik egy évvel ezelőtt voltak nálunk, és én azt gondolom, hogy azért olyan csapat, két csapatról van szó, akik nem csak az én 50-60 év körüli generációmnak szólnak, hanem meg tudják szólítani a fiatalokat. Ha én hazafelé bekapcsolom a rádiót, valamelyik zenés csatornát hallgatom a kocsiban, akkor hozzászólnak fiatalok azokhoz a zenékhez, amiket mi hallgattunk fiatalkorunkban, és ismerik őket. Az én 17 éves fiam ezeket az LGT nótákat mind ismeri. Kulcskérdés, és azt hiszem, hogy Magyarország ebből a szempontból is, színház szempontjából jól jár, hogy a kis színházak egyre inkább azokat az alternatív előadásokat is felvállalják, amelyeknek kezdenek népszerű lenni, hiszen valljuk meg, hogy a fiatalokra hatni kell ilyen értelemben is, tehát be kell vonzani őket rossz szóval. Tehát az ilyenek, mint a Hadart Színház, a Baktorz produkció, ezek erre születtek, gondolom én. Igen, azt én elég konzervatív vagyok ebben, én azt gondolom, hogy azok a klasszikusok, magyar és világirodalmi klasszikusok, amiket közszolgálatként egy színháznak mindig műsoron kell tartani, azokat azért érdemes úgy gondolkodni bennük, hogy ezeket az előadásokat először fogja, első színházi, nagy színházi élménye lesz egy fiatal embernek. Ilyen értelemben a nyári színházak jó úton járnak hazánkban? Ha kitekintünk, itt most ne említsünk neveket, de általában. Tehát ugye véget ér a színházi szezon, és kirajzik a színművész. Kismillió meghívása van nyilvánvaló, és azt gondolom, hogy nem panaszkodhatunk, mert az országban, szerte az országban nagyszerű szabadtéri színpadok várják a közönséget. Jó út ez? Biztos. Tehát a sokféleség az nagyon, nagyon fontos szempont. Tehát, mint mondtam, nyári színház nem lehet meg azok nélkül, a népszerű darabok nélkül, amiket mi is játszunk, vagy műsorra tűzünk, de hát egy-két klasszikust mindenképpen kell. Nyilvánvaló. Szükséges. Igazgatóként, amikor véget ér egy szezon, az már a következő szezon kezdete? Hát olyannyira, hogy az őszi, téli, tavaszi pavilont már készítjük elő, amit majd ősszel a Halász Gedeon eseményközpontban mutatunk be a darabokat, tehát hogy ennyivel előbbre kell gondolkodni, körülbelül egy fél évvel. Tehát azt mondhatjuk, hogy kulcskérdés a két intézmény kapcsolata, valamilyen igen, szinten összetartani. Igen. Tehát ha ismételem magam, hogy teli találat volt, én azt gondolom, az ehhez tartozó elismerés is megérkezik? Már ugye nézzük felül a visszajelzést. Tapsban biztos, igen, visszajelzéseket kaptok-e? Igen, én nem nagyon kapunk negatív megjegyzéseket. Egy kicsit féltem, ugye itt a szabályzat az, hogy nekem 10 órakor ezeket az előadásokat be kell fejezni. Tehát mindegyiknek a kezdési időpontját úgy kell belőni, hogy 10-re vége legyen.
Volt olyan előadás, ami azért, mert jött a vihar, ment a vihar, dörgött, villámlott, csúszott és eltolódott 10:45, 10:45-ig, de ebből nem volt probléma. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ezt különösen örülnek szerintem Kápolnásnyéken, hogy ennyi minden történik ott. Nagyon jó, hiszen itt olvasom, hogy a Csajági Laura színpad az idei nyári szezonban is nagyszerű előadásokkal, zenés programokkal várja a színház és a zene szerelmeseit. Ez egy olyan mondat, ami általános, és azt mondom, hogy közhelyszerű, hát hogy máshogy. Ugyanakkor én bizonyos vagyok benne itt a felsoroltak alapján is, hogy egy fantasztikus idény elé nézünk. Annál is inkább, mert hogy ugye a Covid azt hiszem, hogy ő megviselte. Apropó, egy utolsó kérdés, túl vagytok már azon, hogy a Covid okozta nehézségeket, azt feloldjátok? Igen, természetesen korlátozás nélkül látogatható minden előadás. Jó. Azt akartam mondani, hogy az én itt töltöttem ugye a gyerekkoromat Gárdonyban, és az esti program, ha el akartunk menni valamit megnézni, az egyetlen lehetőség az volt, hogy a három kertmozi közül választhattunk. Aki ma nyaralni jön le Gárdonyba, Agárdra, illetve a Velencei tó környékére, az azért sokkal több program közül választhat. No, hát akkor köszönöm szépen, hogy megtiszteltél, és kedves nézőink, tehát ne feledjék, június 11-én szombaton 20 órakor a Magyar Rhapsody projekttel megkezdődik a Csajági Laura színpad idei évada. Várjuk Önöket. Viszontlátásra!